szevaszt! A közé! Oh my god! Ne! Látjátok? Ennyit érünk a kis szoroson, amikor elbuszik. Oh my god! Mitiket kaptam. Hát akkor menjünk ezt. Ez a kis hülye fejt szukállos nekem. Maradj már, Kiki! De ővel kell mennem. De... Sziasztok! Játszunk Robloxot. Menjünk. Sziasztok! Jaj! Játszunk ez a szarfissel. Játszunk ez a szarfissel, de nem tudom, hogy miért? Ja, miért jöttem be? Az anyámat. Pusztulj már! Szétszerem a fejedet. Amúgy nézzétek már meg. Milyen motor van? Mi van? Mi van? Ez nem is az! Várj már. Ez nem is az, Keci! Az anyámat! Istenem! Az ez az! Ez az, bazd meg! A kurva anyátokat! Jaj, felrobbantottak egy házat! De mi a faszom volt ez? Mi a fasz? Nem is ez az! Hát az anyáma! De mit vannak? A faszomat! A kurva! Bazd meg ez az! Na! Most figyeljétek, hogy milyen bújtjai vannak. Ezt figyeljétek! Ott nézzétek! Van egy banán! Ami az egy fasz! Jelzem, hogy banán! Bum! Bum! Itt banán, nézd, milyen szar! És itt bum! Itt a fasz! Itt a fasz, ami a szátokban van. Jaj. Na, bazd. Akkor elkezd, bazd meg. Kurva anyád. Az anyámat ki a szaramet? Nem mi az itt a szellemből.
anyámat mi a szarom az a szarra, geci? Jaj, az még a fázok. Lefagyok. Most srácok, tudjátok milyen levegő kell ehhez? Bazd meg. Akkor 100 level, bazd meg. Az anyámat, menjünk máshol horgászni, geci. Mennyi halat fogtam amúgy? Mi a fasz csak 3, 4-et? Az anyám. Boing, boing, boing. Sziasztok! Horgászok! Az anyámat az mi ez? Mi ez a kalapács? Bazd meg! Már nincs is szeme. Jó, kezdi ez rája, és sokat ér róla. Az anyámat is ez milyen szar. Te ki vagy? Egy vampír. Ez egy vámpírhal. Aj, ez mi a szar? Ezt ilyet még nem fogtam geci. Egy gyilkos bálna. Mi ez a kocka, bazd meg? Csod, geci, hát már ki van törve a lábam, bazd meg. Hát ember lett, akkor ezért haltam meg. Az mi a szar? Ez amúgy sokat ér, geci, ezt még nem hoztam. Most ebben a videóban még nem hoztam. Most srácok, tényleg légy szíves, kövessetek, mert nekem szükség van rátok. Ezért vagyok veletek ilyen. Szükség van, amit tényleg rátok. Megír rá. Úgyhogy kérlek szépen lájkoljátok ezt a videót. Sőt, nem is ezt, nem csak ezt a videót, hanem igazából mind az összeset. Mind az összes videómat lájkoljátok. Mi a szar? Ami kis cápa. Vagy kis hol, nem tudom. Úgyhogy kérlek szépen lájkoljátok ezt a videómat is. Ne. Ez megint. Level 106-as van. És level 104-es. Tizika Road. Mi? Hogy tanyarik, hogy